Sziasztok! Én Sziasztok! tulajdonképpen csak kiegészíteném, amit a Marcel mondott, és én nem is nagyon készültem előadással, ezt mondtam a Borinak, mert hogy én pont egy kicsit cizálálnám, amit a Marcel mondott. Azt látjuk, ugye a február 3-a a munkacsoportot képviselem, ez az a éves longitudinális kutatássorozat, amelyben minden évben február 3-án pontosan kérdezünk hajléktalan embereket, és ehhez kapcsolódott 2007-ben a Bori féle drogos felmérés. Szóval, hogy ennek az eredménye az egy elég meglepő, és tulajdonképpen most kezdjük ezt értelmezni, de hogy már sajtóban is megjelent azért egy-két dolog erről, hogy ugyanis csökken a hajléktalan ellátás. Ugye erről szeretnék beszélni néhány mondatot, tulajdonképpen el is mondtam, amit akartam, de azért még egy kicsit kiegészíteni, mert hogy nem hogy csak csökken, hanem át is alakul, és jelentősen átalakul. És tulajdonképpen a harmadik dolog, amit érintenék, az a átalakulással kapcsolatos, egy új jelenség. Itt nálunk ezt uzsora albérletnek nevezik. Nyugat-Európában, például Brüsszelben, ahol szintén vannak hajléktalan kutatások, és ott a kutatások, vagyis a terep, az adatfelvétel egyik helyszíne, az a úgy hívják, hogy magán hajléktalan szállók. Ez a titulusa van, és tulajdonképpen ezeknek a megjelenése, ami most egy új jelenség, erről számolnék be. Röviden, tényleg megpróbálok rövid lenni. Szóval azt látjuk, hogy az utóbbi években masszívan csökken a hajléktalanok száma országosan, tehát a február 3-a 70 településen mér minden évben, teljes körűen, és hogy ennek az eredménye az, hogy egyharmadával csökkent az elmúlt 5 évben. Ez, amit így lehet látni, és hogy amikor ilyen nézegetjük, hogy mi történt, akkor ugye, hát kiderült, hogy nem csak hogy csökken, hanem nem is ugyanaz a népesség. Jelentős változások vannak, kevesebben kerülnek be. Ugye a hajléktalan ellátás, vagy a hajléktalanság az igazából nem annyira egy tó, már hogyha így szimbolikusan akarom ábrázolni, hanem egy folyam. Tehát, hogyha ugye két számmal szokták jellemezni mindig a hajléktalanokat, az egyik az, ami aktuálisan egy időpontban, és az, ami egy bizonyos időintervallumon belül. A kettő szám nagyon eltérő, tehát nagyon, nagyon különböző számok vannak. Még mondjuk az egy időpontban mért hajléktalanok száma az a teljes lakosságnak a 0,1 és a 0,5% körüli aránya, addig mondjuk egy 5 éves intervallumon belül ezt az Egyesült Államokban mérték, elérheti egy-egy államban, egy-egy amerikai államban a 7%-ot is, tehát a teljes lakosság 7%-át, aki egy bizonyos 5 éves intervallumon belül belekerül valamennyi időre ebbe a dologba, tehát hogy két nagyon különböző számról van szó. Tehát úgy tűnik, hogy a bekerülési ütem is csökken érdekes módon és folyamatosan, tehát évről évre, tehát nem csak az 5 évvel ezelőtti, hanem úgy folyamatosan évről évre csökken. Ezen kívül nagyon jelentős változás még, hogy a fiatalok, ami alatt a 60 év alattiakat értem, ez így eléggé markánsan megjelenik, hogy a 60 év alattiak száma mind az újonnan bekerülőknél, mind a régebb óta levőknél csökken, és a 60 év felettieké növekszik, és kifejezetten a 70 pluszosok azok meg háromszorozódtak. Egyébként csak megjegyzem, hogy a 16, tehát 2016. február 3-ai adatfelvétel és a 2021 évi adatfelvételben megkérdezett emberek, ugye az elsőben 16-ban 10.000 ember, 10.053 embert kérdeztünk, és most ugye 6.700 embert tudtunk megkérdezni 2001-ben, szóval közülük
Csak mindössze 25% az, aki azonos, tehát 1650 ember, aki ugyanaz, a többi az változott, tehát hogy itt van egy nagy fluktuáció. Tehát a fiatalok, és nagyon érdekes, hogy azt látjuk, hogy minden, bármiféle aktivitás az úgy tűnik, hogy kifelé viszi az embereket a hajléktalan ellátásból. Ugyanúgy, hogy az alkalmi munkások, főleg az alkalmi munkások tűntek el idézőjelbe, ugyanúgy például a gyűjtögető kukázó, tehát az ilyen, hát mondjuk alternatív foglalkoztatást folytató emberek is érdekes módon eltűntek a rendszerből, nagyon 42%-kal vannak kevesebben. 21-ben, mint voltak 16-ban, tehát egy érdekes folyamatot látunk. Mondjuk van egy egészen konkrét dolog azért, ami valamelyest magyaráz, hogy a Covid első hullámában ezek a hajléktalan szálláshelyek bezártak, ami praktikusan azt jelentette, hogy akik bent laktak, azok ha bent maradtak, akkor ott kaptak teljes ellátást, de egyebet nem. Ha viszont egyszer kimentek, akkor nem mehettek oda többet vissza. Tehát akkor nekik valamilyen szálláshelyet kellett keresni. Tehát ezek a gyűjtögető emberek, kukázó gyűjtögető emberek nyilván kimentek, és nem tudtak visszajönni, hiszen ki kellett menniük, mert hogy csak egyszerűen egy élelmezés az nem biztos, hogy megoldotta az ő problémájukat. Tehát ez is közrejátszik, bár ez csak ugye a 2021 évben volt, de ezt a tendenciát azért folyamatosan mérjük, tehát a COVID előtti időszakra is ugyanúgy jellemző. És akkor most röviden elmondanám, hogy mi volt ez a bizonyos tapasztalatunk erről a magán hajléktalan szállóról. Az első hullámban a fővárosi önkormányzat támogatásával, a fővárosi hajléktalanügyi konzorcium támogatásával béreltünk, a Menhely Alapítvány bérelt Airbnb-s lakásokat, kettőt, ahol ugye, amit a piacon találtunk, ahol el tudtunk helyezni olyan embereket, akik nem tudtak hajléktalan szállóra kerülni, elveszették a lakhatásukat, a diszpécser szolgálatnál jelentkeztek szálláshelyért, és nem tudtak bekerülni, és őket helyeztük el ezeken a szálláshelyeken, és akkor én egy kolléganőmmel tartottuk a kapcsolatot, és jártunk ki ezekre a helyekre, és láttuk, és hogy tulajdonképpen az volt a döbbenetes, hogy ezekben a hát ilyen 30-50 fős nagy belvárosi lakásokat kell elképzelni, amik ilyen osztott, tulajdonképpen egy diákszállós, hol diákszálló, hol ilyen nagyon erősen osztott teres megoldásban laktak teljesen ugyanúgy, mint hogyha egy hajléktalan szálló lett volna néhány apró minimális kivétellel. És hát tulajdonképpen akkor derült ki ott, hogy amikor bementünk, ami saját embereinkkel foglalkoznak, akkor kiderült, hogy ott tulajdonképpen mindenkiben lehetne, és hogy tulajdonképpen belecsöppentünk egy olyan szállóba, ahol egyetlen egy gondnok próbálta meg végezni a szociális munkát, ahogy ő tudta. Szóval, hogy létezik ez a dolog, elkezdődött, úgy tűnik nálunk is, és hogy ez egy vadjú jelenség, és nyilván ez a fajta lakhatás, ami nagyon sok embert elvisz a hajléktalan ellátás látóköréből, annál is inkább, mert ugye a hajléktalan ellátás látóköre egyre inkább az idősödés miatt az egészségügyi ellátás felé tolódik, és egyre inkább kiszorulnak, ahogy a Marcel mondta, tulajdonképpen a problémások, fiatalok, hiszen a klasszikus és megszokott működésmód az az egészségügyi problémák megoldása lesz egyre inkább. Tehát ahogy azt tulajdonképpen érdekes módon, amikor a 90-es években először jártunk kint, ugye Marcel is meg tudja erősíteni, Nyugat-Európába is mentünk el egy-egy hajléktalan szállóra, akkor döbbenten láttuk, hogy
Hát így, csak egymás között azt mondtuk, hogy hát itt basszus, hát itt zombik vannak. Tehát, hogy ilyen teljesen leépült emberek, akik így nagyon nehezen kommunikálnak, és stb. Stb. Hasonlítva a mi hajléktalan népességünkhöz, ők azért lényegesen rosszabb állapotban voltak, attól függetlenül, hogy sokkal jobb kondíciók mellett laktak, ugye. És hát minthogyha ez kezdene, ez, amit 90-es években láttunk én, ez kezdene nálunk is lenni, valóban leszelektálódik ez a lakás nélküli, vagy lakásproblémás réteg, és a hajléktalan szálláshelyeken megmaradnak azok a nagyon rossz állapotú emberek. Tulajdonképpen ezt a tendenciát akartam mondani. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük. Esetleg annyit, hogy ez a egyre rossz állapotú hajléktalan embereknél. Szóval a tendencia az, hogy azt mondjuk akkor a kábítószerek, vagy akár ezek az újszerek hozzák ezeket, vagy valami más van a háttérben. Tehát Nyugat-Európában láttatok anno, és amit most láttok itt is, ebben tulajdonképpen mi az, ami most nálunk nem működik úgy a néhány évtizeddel ezelőttihez képest? Hát én nem tudom azt, hogy ez mennyire a drognak tudható be. Én azt látom így az adatokból, és most így megpróbálok visszaemlékezni arra, amit egyrészt a Bori mért, másrészt, hogy volt a Zsuzsa és a Rákosi Zsuzsa, onnan Pécsről, az orvostudományról szokott betenni kérdéseket, és így megpróbálok fejből visszaemlékezni. Szerintem nyilván a szerhasználat az benne van, de én azt tippelem, hogy még mindig markánsan az alkohol hatását látjuk, tehát a nagyon ezt a kulturális probléma megoldáshoz kötött ivás, vagy hogy mondjam, tehát ez a tradicionális, nem tudom milyen kultúra, munkáskultúra, paraszkultúra, nem tudom, hogy nevezem, tehát az ehhez kötött, de én nem látok a számokban mást. Tehát egyenlőre nem látok mást.